anyukája, hiszen soha többé nem jött érte. Lehet, hogy Sári néni lenne az anyukám? Mindig megsimogatja a fejem, puszit is szokott adni úgy, mint a többi anyukák, amikor a gyerekeikért jönnek. Este lefekvés előtt feltűnően sokat sonfordált Sári néni körül. Vajon odaadja neki a rajzot? Feltűnt az óvónőnek a dolog, olyan benyomást keltett a kislány, mint akinek nyomja valami a szívét, vagy közölne valamit. Egyszer csak nagy elhatározással elkapta Sári néni kezét, melyet megpusztírt, aztán átölelte a lábait, és érthetően kimondta, mama, majd kezébe nyomta az anyát napi rajzot. Hát a későbbiek folyamán az én hősöm olyan iskolába került, ahol csak hallók tanultak, tehát ez már az általános iskola után. És gondoljanak bele, hogy milyen lehet egy olyan gyereknek, aki semmit nem hall, hallók között tanulni. Arra van kényszerülve, hogy a tanár szájmozgását figyelje, és abból tanulja meg az anyagot. Hogy lehet ez? Szóval én annyira nem is tudom fölfogni, mert nekem gyerekkoromban volt, hogy valaki súgott egy szót az iskolába, és én azt sem voltam képes megérteni. Ők meg megértik, erre vannak kényszerülve. Ugyan az anyanyelvüknek ugye a jelnyelvet tartják, de azon meg az a probléma, ha üzletekbe, boltokba, hivatalokba, vagy bárhova mennek, ott senki nem érti ezt, és nem érnek vele végül is sokat. Úgyhogy egyszerűen rettentő nehéz a dolguk. Most olvasok erről egy kicsi részt. A jelnyelvről, mint a siketek kommunikációs eszközéről az 1600-as években tettek először említést. A siket szülők gyereke sokkal nagyobb előnnyel indul a halló szülők gyerekénél, hiszen az előbbi a jelelést anyanyelvként tanulja meg, és az iskolában is jobb eredményre képesek. Az átlagemberek nagy része negatívan gondolkodik a siketekről. Fogyatékosnak tartják őket, pedig tulajdonképpen csak egy nyelvi kisebbséghez tartoznak. Nem értik meg őket, az egészségesekben kevés a tolerancia. Nem csoda, ha barátaikat szinte kizárólag a hozzájuk hasonló hallássérültek közül választják. Gyakran előfordul, hogy egy csekély hallással sem bíró gyermek nem képes jól megtanulni magyarul, nem tud helyesen írni, sokukra jellemző ezért az alacsony iskolázottság. Általános probléma, ugye akik középiskolába kerülnek, képtelenek leérettségizni, az egyetemi végzettség pedig elenyésző. E hiányosság miatt nem az lesz a hivatásuk, amit szerettek volna választani. Jellemző hátrány, bár elítélendő számukra az alacsony társadalmi megbecsülés. Némelyek szájról olvasni és jelelni sem tanultak meg annyira, hogy hatékonyan tudjanak egymással szót érteni. Ezért állandó kommunikációs nehézséggel találkoznak. Korlátozott az információkhoz való hozzáférésük, ügyeik intézése is problémákat hordoz magában. Sokszor nem érti meg a vele szemben állót, és a tárgyaló partner sem. Az iskolából kikerült fiataloknak nem egyszerűek az elhelyezkedési lehetőségeik. Nagy részük munkanélküli, és a többség roppant nyugdíjas. Hát ennyit gondoltam, hogy elolvasok belőle, hát akit érdekel, meg lehet vásárolni, és lehet tovább olvasni. Köszönöm. Szerintem biztos megszomjaztak egy kis